Molnár Gusztival és feleségével, Fazekas Vivivel folytatjuk. Most már lehet mondani, mert már mindenki tudja, hogy elvetted. Most már mindenki tudja. Igen. Most már nem azt kell mondani, hogy a párom, hanem a feleség. A feleség. Igen, azért ezt jó kimondani. Sőt, szerintem. Molnár Fazekas Vivien. Molnár Fazekas Vivien, én kérek elnézést. Jó, fölvetted a Fazekas. A nevét, igen, Molnár Fazekas Gusztáv. Tényleg? Dehogy. Nem. Miért? De miért dehogy? Miért dehogy? Mert nem jutott eszembe. Okay. Jaj, hát tudod, hirtelen hallgatok. Nagyon írtam, hamarabb szóltok. Na, hát harmadik helyen végeztetek a Nyerőpáros című műsorban, és hát mondhatom azt, hogy egy megosztó páros voltatok itt a közvélemény. Miért nem, nem érzed, hogy megosztó voltál? Úgy értem, úgy érzed, hogy egyértelműen ti voltatok a negatív Nem feltétlenül, nem, hanem pont amikor vége lett az egész műsornak, így kijöttünk, és akkor mondtam, hogy annyira jó, hogy eljutottunk a végéig. Ugye mi az volt a cél, hogy nem mi legyünk az első kiesők. Mm. És hogy Vivi, megmutattuk mindenkinek, hogy mennyire szeretjük egymást, hogy mennyire aranyosak vagyunk. Biztos mi leszünk mindenkinek a kedvencei, és szeretni fognak minket. Nem feltétlenül így alakult. Mi lehet ennek az oka? Figyelj, valami ennek lenni jó, nem? Abszolút valami ennek lenni jó, illetve az, hogy valószínűleg mi nem rejtettük véka alá azt, amit gondolunk, és mindig kimondtuk. Tehát ez egy olyan helyzet, hogy összezárva lenni 8 másik párral, vagy 7 másik párral, az fura. Nem éreztétek bent a bent lakás közben, hogy egy konfliktusos helyzetben léteztek? Amit aztán a műsorban, egy szerkesztett műsorban összevágva láttatok, azt valahogy egészen máshogy éltétek meg ezek szerint oda bentről? Máshogy éltük meg, itt nyilván arról van szó, hogy ugye egy nap 24 órából áll, és abban a 24 órában mondjuk van 30 perc, ami nagyon nehéz, és összefeszülsz valakivel, vagy történik valami, és akkor abban a 24 órában az a 30 perc került bele. De az nem tűnt föl, hogy mindig abban a 30 percben van ott körülöttetek 4-5 kamerában? Nem, folyamatosan volt. Volt itt nálunk másik páros, és elmesélték, hogy hát az folyamatosan megy a beszélgetés, és amikor valami érdekes van, akkor egyszer csak föltűnnek így, mint a ezébe a bokorból. Meg, igen, mint a kamerák, és akkor így... Mondhatnék más hasonlatot is a légyel, meg egy másik tárgyal. Nem, azért ez reggeltől estig meló, és ez tényleg úgy van, hogy azért nagyon beszippantja az embert, és amikor ennyire beszippant valami, akkor kizárod azt, hogy most körülötted más emberek, ott vannak kamerák, vagy hogy éppen egy műsorban vagy benne, és elfelejted, és igen, ilyen kis mikroközösség leszünk, és a mikroközösségben ezek az apró pici kis beszólások, kis problémák, kis olyan dolgok, amik mellett elmennek egyébként a való életben, azok így nagy felnagy. De most mosolyog, lehet, mutasd meg a nyerőpárosos fejed. Nem volt elég, te nagyítod, azért sokat mosolyogtál, tehát én nagyon nagy rajongója vagyok ennek a műsornak, én nézem is, soha nem mennék el, de nagyon szeretem nézni, mert egy televízió szemmel egy nagyon jó formátum, de nem csak ez jött le rólad, megnyugtatlak, tehát hogy nem ez volt. Nem, de nyilván azért nagyon sok megható pillanat is volt ebben az egészben, és ugye te civilként kerültél bele egy civil részerélsz együtt, ami már önmagában egy Nobel-díj, egy civil nőnek, hát, azt gondolom, és ez visszafele is így van. Ezt valljuk be őszintén. Igen, nem, nagyon nehéz. Nekem, én színésznő vagyok, de soha nem volt színész pasi, mert nem bírom őket elviselni, de mindegy. És a magamat. De igen, hát ez egy nehéz dolog, nehéz. Azért ezt valljuk be, és erről beszéltetek is nyíltan, amikor ugye volt a pandémia időszak, nyilván, mint minden művésznek, neked is volt egy mélypontot, tehát mindannyian abban voltunk, hogy így kihúztak minket egy tolvonással. Nyilván ez egy civil embernek, aki nem ebben él, aki nem tudja azt, hogy igen, milyen estéről estére ott állni a színpadon, és nem csinálhatod azt, amit szeretnéd, nehéz. Ez egy nehéz helyzet, de ez csak összekovácsolt titeket, amit szerintem sokszor el is mondhatok. Mégis a műsorból a Vivi lett a hangadóbb, aki egy kicsit úgy éreztük mi nők, vagy én legalábbis, hogy ő. Nem, hogy te érezted meg ennek a játéknak, vagy ennek a műsornak az eszenciáját szerintem, hát igazán. Nézzétek, onnantól kezdve, hogy beléptünk a kapun, onnantól kezdve engem elkapott ez a flow. És akkor én azt mondtam Augustinak, hogy
játszani jöttünk, hogy játszunk, hogy menjünk úgy ki, hogy mi azt tudjuk mondani, hogy igenis önazonosak voltunk, őszinték voltunk, beleálltunk azokba a helyzetekbe, amikbe kellett, és nem maradt bennünk semmi olyan, amit így, ha vissza kellene mennünk, vagy ha visszamennénk, akkor másképp csinálnánk, vagy más lenne. Úgyhogy én szerintem nagyon sokat beszélgettünk egyébként erről már, hogy talán én vagyok a szókimondóbb kettőnk közül, és talán én vagyok az, aki nehezebben viselem ezeket a helyzeteket, amit a műsor teljesen jól visszaadott. Nem, látod, te gátlásos vagy, tehát hogy azért egy művész ember a hétköznapi életben, a hétköznapi helyzetekben gátlásos. Tudjátok, hogy nekem mi volt könnyebb egyébként? Az, hogy senkinek és semminek nem kellett megfelelnem. Tehát, hogy neki van egy szerepe. És ugye mindenki ahhoz tehát avval azonosítja, és gondol róla valamit, és én bementem, és lehettem önmagam. Én olyan vagyok, amilyen, mert vagy így, vagy hiszen úgy. Nem volt semmilyen előélete, vagy igen. Igen, de az, hogy az emberek mit gondolnak, az pont egy ilyen helyzetben, inkább kérdezem, számít egyáltalán? Tehát, hogy te azonosultál annyira a saját ismert szerepeddel, hogy attól nem tudtál nem megválni ebben a műsorban? Nem az, hogy nem tudtam megválni. Tehát, hogy... Saját magaddal szemben volt egy elvárás, hogy olyan legyek, ami... Figyelj, színészként, és ugye színészek vagyunk mind a hárman, tehát hogy azért tudod, hogy kéne működni egy műsornak, vagy mit kéne csinálni. Tehát volt, hogy figyeltem a jelenlétemre, vagy hogy éreztem, hogy ott vannak a kamerák, a Vivi nem úgy figyelt rá. Nyilván a visszajelzésekből azért leszűrtem valamit, az meg egy külön téma, vagy egy külön beszélgetés, majd máskor, hogy mondjuk nagyon sokat beszélgetünk, mint a Pataki Zitával, ez a cyberbullying. Tehát, hogy azért én nagyon megdöbbentem bizonyos kommenteken néha. De most itt vagyunk, és még van egy kis időnk. Én nagyon kíváncsi vagyok, hogy ez hogy érintett benneteket. Én vártam jót is, meg rosszat is, tehát az a része nem lepett meg. Építő jellegű kritikákat. De hogy azt látom, hogy az elmúlt egy-két évben valami nagyon rossz irányba megy el ez az egész Facebook. Vagy csak ti most találkoztatok vele, nem biztos, hogy ez most... Én nagyon-nagyon meglepődtem, tehát mondjuk halálunkat kívánni, prostó, alpári módon reagálni, az valami... Akkor te már találkoztál ezzel sokszor? Hát igen. Igen, viszonylag. De ez tényleg ilyen? De nyilván ez azért van, mert ugye téged egy szerepről ismernek, amiben azt gondolják, hogy olyan vagy. Most egy kicsit kiléptél, de nem így van, a való világba, és ugye most már, mint Molnár Gusztáv, a színész kezdtél el működni, tehát mi, akik műsort vezetünk, és fényfosók vagyunk néha egy műsorban. Mi azért ezzel találkozunk, amikor kilépünk egy adott szituációból. De igen, ez egy létező jelenség. Nem engedünk még el, mert még van egy pár kérdésünk azért, úgyhogy veletek folytatjuk egy kicsit itt a szünet után, jó? Elmegyünk egy rövid szünetbe, dolgozzák föl, ami most történt, mi is azt tesszük. Mindjárt jövünk, jó reggelt! Jó reggelt! Ki az ágyból? Reggel 9 van. Mondja ezt úgy, hogy fekszik. Nem tudom, látják-e. Tehát hát tényleg, vegyél fel egy olyan tarnát. Mert nem az ágyban vagyok, hanem a kanapén fekszem. Igen, de így mondani, hogy igen. Ki az ágyból? Akkor állj föl és valami. Érted? Így szeretnél? Ebből mém lesz. Kész. Na, legalább majd tudnak kifigurázni. Na, eddig nem tudtak, mi? Molnár Gusztival és kedvesével, vagy feleségével, Vivivel folytatjuk a beszélgetést. Hát itt akiket sok... aztán figuráztak rendben. Igen, itt azért sok mindenről beszélgettünk már a szünet előtt, de hát azért nyilván, hány napig voltatok bent? Pontosan? 19. 19 nap, az majdnem egy hónapig összezár idegen embereket, hát hidd el, mi még ezt is pihenjük, amikor innen elmegyünk. Viccelek. Azért csak adott valamit ez nektek, tehát én azt gondolom, hogy azért az ember megismeri akár a játékok során, egy csomó olyan helyzet vagy nyilván, hát nem láttad még Gusztit az esőbe, ázva, fázva, tolókocsival, ugye, amikor volt ez a feladat, igen, és közben te nem láttál semmit. Tehát egy csomó olyan helyzet van, amire egymásra voltatok utalva, bent is, de a játékokban meg végképp.
Kiderült még valami újdonság számotokra a másikról? Hát amellett, hogy nagyon jó élményeket adott nekünk ez az egész műsor, amellett azért én a James Bondos játék alkalmával, ez a harmadik napi igen. játék volt, én láttam Augustit úgy teljesíteni, de életemben nem számítottam volna, hogy valaha ő ennyire meg tudja mutatni azt, hogy küzd és harcol azért, hogy engem kiszabadítson, hogy nehogy felrobbanjak, aztán nem sikerült, mert hát természetesen nem, miért is ugye, sikerült nem találtam be, de hogy... De olyat teljesített nekem, amire én azt mondtam, hogy ha nekünk most haza kell mennünk, akkor én boldogan megyek haza, mert egy olyan párom van, aki wow. Hánytam utána? Szerállom. Nagyon szűrés. Ez nem adna a műsorban. De... Ez tett a legjobban próbára titeken? Figyelj, tehát azért én egy 20 kilót felhíztam a Covid alatt, egyébként ebben van pajzsmély probléma is, tök mindegy. Tehát, hogy alapvetően... Mindenki erre fogja. Pajzsmély. De hogy felmászni falon, rohangálni, fönt mászni, felhúzni magam, végigmenni a legjobb idővel, konkrétan utána, tehát hogy velem soha nem hallottam olyat, hogy az ember meg tudja magát annyira hajtani, vagy sportolok, hogy akkor átedzek, hogy utána kidobom a tacsot, de hogy elképesztő élmények voltak. De nem is a játékok voltak igazából ilyen nagyon-nagyon durvák, hanem hogy azért ez a játék, ez két részből áll. Tehát lehet, hogy azt gondolják a nézők, hogy van, kimennek, végigmennek egy pályán, aztán visszamennek, ott pezsgőznek, ülnek, mókáznak egész nap. Nem, tehát azért ez egy nagyon intenzív dolog lelkileg. Tényleg én nem is gondoltam volna, hogy az első nap elkezdődött, és olyan szinten beszippant, és egy ilyen mikroközösség leszünk, és csak az van, hogy ő mit mond, miért mondta, hogy mondta, azzal valamit csináltam. Igen, az, hogy tudtunk összekapaszkodni, bocsánat, tehát hogy bármilyen helyzet volt, egymásra számíthattunk, és én így is mentem be, és így is jöttem ki, sőt, még jobban megerősített abban, hogy egy olyan pár van mellettem, akire bármikor számíthatok, ha akármit hoz az hát élet. És ő is rád, mert a végjátéknál azért a te szemedből tudta ő, hogy akkor te nem az, hogy engedélyt az, hanem hogy igen, akkor ezt most ő miatta, mert most azért te fáradtál ott el jobban. A Vivi az tartotta volna szerintem még, vagy nem tudom, vagy nem rosszul érzékeltük? De hogy ez egy, hogy igen, tudom, hogy mit érzel, és nem baj. Szóval azokat a pillantásokat nem lehet hazudni. Igen, nincs az a játék, és nincs az az élethelyzet, ami fontosabb lenne annál, hogy ő hogy érzi magát. Igen, ez egy visszanézve a játékot, csinálnátok bármit máshogy? Nem egyébként, ha hiszed, nem most elérzékenyítem picit. Talán az egyik legszebb pillanat így az életemben fura módon az, amikor a játékban ez megtörtént velünk a fináléban. Nem akartunk kiesni az első körben, ez volt a legfontosabb, aztán másodszorra se estünk ki, harmadszorra se, és elkezdtük elhinni azt, hogy esetleg ezt megnyerhetjük. Csodálatos volt az a pillanat, amikor tényleg, én bocsánatot kértem ott a Vivitől, hogy én ezt nem bírom tovább, elfáradtam, begörcsölt a lábam, minden bajom van, és tudtam, hogy neki nagyon fontos, hogy ezt az egészet megnyerjük, de ott valami tényleg olyat láttam a szemében, amit nem tudom, így örökre magammal viszek, vagy most, na mindegy. Most megint olyan, mint a műsorban ülnétek a kanapén. De nem csinálom. Hogy egy érzelemdús pasi vagy. Legyél erre büszke, mert az igazán erős férfiak tudják az érzelmeiket kimutatni. Én csak persze, mondanám. Persze. De komolyan. Hú, de most se vicceld el. És volt egy esküvő is. És ott is az a fej. Na, engedünk zokogni, Guszti drága. Tényleg így fejeztük be ezt az interjút. Nagyon mentetek, jó? Köszönjük szépen. És nem törődjetek semmivel. Ez csak egy játék volt. Guszti, Vivi, köszönjük, hogy köszönjük. Köszönöm szépen. Sziasztok. Sziasztok.